Sziasztok! Üdvözlök minden kedves nézőt, embert, lányt és űrlényt is persze, mivel ez egy galaxis közi csatorna lenne, és a mai videóban a South Park The Stick of Truth nevezetű játékot szeretném bemutatni nektek. Mint láthatjátok, én már jó pár órát beleöltem ebbe a játékba. Nézzük, hol is tartok. 5-ös szintű warrior vagy fighter vagyok, és ugye most értem haza, elmentünk egy ilyen bárba tulajdonképpen. Hát igen, és ez a pincéjük volt a elfeknek, ugyanis ebben a játékban a kupakép tagjai küzdenek meg az elfekkel, vagy a tündékkel, nem tudom kinek hogy tetszik jobban, a Stick of Truth-ért, igen, ami az igazság botja magyarul. Igen, én csalódtam benne egy kicsit, mert az elején a bemutatóban azt mondták, hogy ez egy hű, nagyon király dolog, de na, egy egyszerű gaj volt. Na mindegy, nem is spoilereznék le többet. Szerintem megéri megvenni a játékot, mert amit eddig láttam, fantasztikusnak tartom. Bár vannak beteg elemei. Na, lényeg, ott tartok most, hazaértem, ugye besötétedett, tehát az első napom itt South Parkban, és felküldtek ide, hogy aludjak. Na, jó, akkor hát aludjunk. Good night, little man. I hope you're as happy as we are. Everything is going to be better now that we're in this quiet little Hát mountain én ezt átugram, bocsi, de mi a szar? Geci. I'm having a dream again. Anyám, Okay. úristen, Dreaming. ez de konkrét. What's happening? Jesus! Jesus Christ! Oh! Can we try the big silver one again? Oh! Oh my god, ugyanaz. Hú, ez van. Esélyem sem volt, gyerek. Becsém. Na igen, erre akartam figyelni a játék bemutatásával kapcsolatosan. Eszméletlenül a betegek voltak Na igen, eszméletlenül a betegek voltak a készítők. Hát nagyon durva dolgokat raktak vele, eszméletlenül. Most miért meg lesz ugye a Xbox controllerem PC-re. Utána már azzal szeretném játszani, mert így hát szerintem ezt a játékot nem billentyűzetre találták ki. Persze élvezhető meg minden, de hát nem, tényleg nem PC-re találták ki. Basszus, majdnem. Anyám látni volna a játékot, megvettük, hát szörnyű. Ez rohadt nehéz. Ez kurva nehéz. Most neki fektet.
Szerintem itt nézzünk, kicsit visszamegyek az időbe. Itt le vannak mentve a dolgaim. Hát megmutassak nektek egy igazi csatát. Hol tudnám. Szerintem itt a Kenny házába lóni. Bár itt még nincsenek ilyen spéci cuccaim szerintem. Csak átlagos. These witch doctors must be cooking up a secret potion. Wonder if it's a healing potion. Szerintem kell nincs szereztem. Például... Hol vigyen minket? Vigyen ide a templomhoz, azt hiszem itt vannak. Jaja. Na hajrá. I'm gonna beat you like your daddy. Amúgy tényleg olyan, mint... Nem is MMO-t mondanám, hanem tényleg olyan, mint hogyha benne lenne. Valami és egy részt így teljesen átélni. Wait, whose turn is it? Na jó, ezt tényleg elcsúsztam. Mindegy, legközelebb jobb lesz. I got your back, Joe. Volt egy olyan pálya, ahol a 500 élete volt a bossnak. Hát nem sikerült megölni, utána persze sikerült, csak most... Hát igen sikerült, de nehéz volt. Legalább 6-szor meghaltam. És vereség lesz a vége. Ezzel nem mentem valami sokra, de... Na, látjátok, ezt minden átírtam, de csak a videó kedvéért. Láttátok, milyen igazi csata itt South Parkban. Persze vannak ennél sokkal keményebbek. Menjünk be itt a templomba. Itt még nem voltam bent. Franco. Ugye itt igazából annyit kell tudni, hogy ami aranyból van, az kinyitható és mozdítható dolog. Szerintem majd itt is lesz valami küldetés, nem tudom. Annyira még én se tartok előre. Kedden jött meg a játék, kedden 2 órakor. Akkor kaptam meg. Ugye mi megrendeltük. Hát igen, igazából szerintem ennyi lett volna csak ez a kis videó. Ez a, megvan a South Park, élvezzük, nagyon király minden. Még most bemegyek ide a rendőrségre, de aztán tényleg most ennyi lesz ez a videó. You will never get laid looking like that, kid. A játék teljes hangulata olyan, mint a South Park. Oké, teljesen átadja. Whoa! Come on a quieter day. I'll take you on a ride along. I'll be way more careful than I was with the last kid. Hát, hogy meg őt is ki kell szabadítanom. Nem tudom. Felszedjük le a kamerát.
pennával. Nem, kell még nem nincs megszerezve. Mindegy. Ja, na mindegy. Ennyi volt. Köszönöm, hogy megnéztétek a következő videóig is. Sziasztok! My life be like